A műsorban csúnya szavak hangzanak el, megtekintését semmilyen korosztálynak nem ajánljuk. Kedves tékalátogatók, ez nem gyakorlat. Elszabadult egy szarfilm a tékában, mindenki saját felelősségére maradjon az üzletben. Biztosan ti is hallottátok már azt az elméletet, hogy egy buliban oda kell menni a legjobb csajhoz, mert valószínűleg senki más nem mer hozzá oda menni, úgyhogy jó eséllyel magányos és nagy valószínűséggel esélyt ad neked. Bocsánat. Hát valami ilyesmi történhetett a Flash Gordon című film kapcsán is. A készítők azt mondták, na hát, milyen fasz a kis képregény, pont megvan hozzá az eszköztárunk. Úgy, mint épkézláb forgatókönyv, jó technikai háttér a trükkökhöz, megfelelő színészgárda, jó ez pont sikerült, gondolj például Ornella Mutira vagy Timothy Daltonra. Szóval vágjunk bele, Hát, ha jó lesz. de nem lett az. Nyitásnak az amorf kis gyurma földbolygót láthatjuk, ahogy egy túlstilizált célkereszt ölelésében röpköd. De valaki mondja el nekem, hogy mégis hogyan lehetséges az, hogy a Föld repül az égen. Majd láthatjuk, hogy minden eddigi meteorológiai tudásunkat csutba dobhatjuk, mivel azért vannak katasztrófák a Földön, mert egy barom katasztrófa gombokat nyomkod. A földrengés amúgy inkább épületbontásnak tűnik, de ne lovagoljunk a részleteken. A jégeső felirat valamiért rajta maradt az égen, és láthatjuk, amint 4,5 másodpercig valóban jégeső hullik alá, majd megismerkedünk főhősünkkel Flash-sel, majd érkezik is az ügyeletes megmenteni való hölgyemény is, Dale Arden, és baromira megbámulják egymást. Mi van, mit nézel, Gezemice, nem tetszik valami? Eközben valahol egy pufi szakállas ember ordítva ébred, mivel az egyik Dragonból pont az ágyában landolt. Megismerhetjük harmadik hősünket, Zarkov Dokit, aki már évek óta megjósolta a világ végét, és most alátámasztja az elméletét, mivel a hold pályája 12 fokkal megváltozott. Évek óta igazam volt! Kissé megszállott. A Doki indulna is megmenteni a Földet az üvegházába épített rakéta segítségével. Aha, jó. Segédje azonban visszakozik, doktorunk pedig egy pisztoly segítségével presszionálja. Mi a jó Istent nézünk tulajdonképpen? Eközben Flashék a repülőbot kormányát hevesen rángatva imitálják, hogy szörnyen nehéz levegőben tartani a masinát. De végül sikerül letenni a vasmaradat egyenesen a Doki házának oldalába, és szerintem nagy eséllyel elütötték a szerencsétlen kis asszisztenst. Doktorunk új szövetséges lett vendégeiben, és kis győzködés után betessék el őket a fröccsöntött játékrakétába, ahol is a korra jellemző balfaszverekedés veszi kezdetét. Nyomják meg a piros gombot, és nyugodjanak békében. Ahogy láthatjuk, a békében nyugvás bekövetkezik, űrhajójuk pedig az univerzum segjuka felé halad. Csak hogy tiszta legyen, ebbe a filmbe 3-szor annyi pénzt öntöttek, mint a 3 évvel korábban megjelent Star Wars első, vagy ha úgy tetszik, 4. részébe. Az univerzum felszippantja tehát kavargó ánuszán keresztül a Csipet csapatot és Hasbro űrhajójukat, majd egy csillagharcos láthatunk. És most mennyinél tart? Hány egységet ér el a harci kapacitása? Messze 8000 fölött. Elcsípik a rakétát, ami végigrepül Boris Vallejo egyik nedves álmán. Majd megjelenik a Hasbro Power Rangers különítmény, Dale álmából megriadva pedig emígyen szól. Otthon vagyunk. Attól tartok, nem. A kísérőjük egy beszélő lebegő orb, aki egy halszem objektíven keresztül szemléli a világot, és gyorsan dezintegrál egy íkember. Zarkov Doki számba veszi a lehetőségeket, de megnyugtatja a kis csapatot, hogy ha minden kötél szakad, azért van nála egy pisztoly. Egy szobával arrébb megérkezünk az űrlény Pride-ra, ahol igen színes társaság gyűlik össze. Az egész olyan, mint egy furcsa komikkon, ahol a legótorabb cosplayeket gyűjtötték egy szobába. Majd érkezik Max von Sydow, azaz Ming császár, és becsekkol Ornella Muti is, akit mi Európában leginkább az Oscar című filmből ismerhetünk. Ugye tudtam én, hogy másnak is ismerős. Persze a hercegnő rögtön kinézi magának a balta arcú barátunkat, és megejtenek egy laza szemezést. Majd érkezik Timothy Dalton, a bajszos Pán Péter cosplayer, akire fogadni mernék, hogy mindenki James Bondként emlékszik. Én egész konkrétan a Rocketeer című csodálatos filmben láttam először, arcoskodás indul a trónteremben, de mielőtt kifröccsenne a First Blood. A Dr. Doom műanyag kisöccse félbeszakítja a civakodást. Flash kimondja a nyilvánvalót. Ez a Ming egy őrült. A kis robot pedig hangosan megismétli. Ez a Ming egy őrült! Hőseink az árulkodónak köszönhetően a figyelem középpontjába kerülnek, és Zarkov megkérdezi a császárt, hogy miért akarja elpusztítani a Földet. Miért ne? Hát, köszönöm szépen, így már mindent értek.
Mink papa kinézi magának Dale mamát, aki óckodik közel lépni hozzá, de a varázsgyűrű begombázza a lányt, aki erre nemevilági táncba kezd. Komolyan, mi az anyám picsája már ez a film? Most nézem úgy, hogy Chip és Dale-t... szóval... Nem. Flash-t és Dale-t eléggé egymáshoz öltöztették a film jellemezesei. Szomorú, hogy ez az egyetlen érdekesség, amit ezen a ponton ki tudok emelni. Mink a kiakadásom közben igényt tart a lányra, és jönnek is a citromba harapott vörösfejű hármasikrek, hogy előkészítsék a lányt az örömünkre. Készítsék elő örömünkre! Igen, ezt Mink maga mondta ki a szájával. Flash hősiesen megvédeni, de lerúgják a tökét. Velük megyek, de ne féljen! A lány beadja a derekát, majd mégis elkezdi püfölni a fickót, aki felkapja őt. Zarkov Doki azonban egy 100 napos zöld tojással leüti a kellemetlenkedőt, majd odadobja Flashnek, aki amúgy is legalább egyet elvesztett az előző rugás után. Hősünk amúgy, akiről pár elejtett félmondat után kb. Annyit lehet tudni, hogy amerikai focijátékos, azt teszi, amihez a legjobban ért. Megtudjuk, hogy Flash Gordon majdnem akkora futballsztár, mint a Paul Gimi reménysége, aki 4 touchdown szerzett egy meccsen. I played high school football. 4 touchdowns in one game. Ezt amúgy miért nem tudta tojás nélkül megtenni fél perccel ezelőtt? Ehhez tényleg egy labda kellett. Végül csak elkapják és eljult hősünket a császár halálra ítéli, annak ellenére, hogy lánya szexuális étvágya okán magának akarta a focistát. Egy jelenettel arrébb meg már Barin herceg száján csüng, aki, mint említettem, többek közt James Bond is volt, sokak szerint a legjobb, és emiatt tudja, mi kell a nőnek. Hazudós kurva. Ne, Tahó, nem azt mondom. Nem, amikor úgy. Hogy tudjam, hol a helyem. Vágás, majd Flash már a bőriben senyved, és beöltöztetik a Silent Hill-es piramis fej unokaöccsének, Tüske Buksinak. Rövid szerelmes évérés után viszik kivégezni a szőke pubit, meghal, de egy beadott szérum hatására mégis túléli. Megtudjuk, hogy Aura hercegnő keze van Flash megmentésének hátterében, és az egyik dokit használta ki, hogy beadja hősünknek a szérumot, aki amúgy szintén a szeretője. Gyorsan smárol is a dokival, majd a kómás hősünkkel is. Kurva. Zarkov Dokit a Goldfinger című csodálatos James Bond filmből ismerős batár űranál szondával kicsit megpuhítják. Mondjuk ez lézeres legyilkolás helyett csak kitörli a doki elméjét. A kis képernyőn pedig visszafele megtekintetjük az életét egészen az embrió állapotig. Hát még jó, hogy a fogantatást nem mutatják. Közben Flashék már az űrhajón vannak, ahol Aura hercegnő érdekes módon tanítja hősünket az űrhajó vezetésére. A bal kezeddel módosítsd az irányt, a jobb kezeddel a magasságot, és használd az ujjadat is, ha kéredni. A hercegnő tovább zaklatja szexuálisan a szőke herceget, és közben megtanítja neki a telepátiát, így Flash kapcsolatba lépett Dale-lel. Mondjuk az furcsa, hogy a lány a vonal túlsó végén hogy találta ki, hogy kell így kommunikálni, de hát ki a szart érdekelnek már ezek a részletek. Ugrunk vissza az Zarkov Dokihoz, akinek sikeresen kimosták az agyát. Flash és Aura Hasbro űrhajójukon megérkeznek a műanyag Endor bolygóra, a kanos Mink pedig felfedezi, hogy ma nem kapja meg a bájos Miss Ardent. Hősnünk egy burleszk pohózkodás közben leszed 2 őrt. Nem, ezt a zenét nem én vágtam alá. Rá is engedik az agymosott Zarkov Dokit Dale-re, és Mink megtudja, hogy Flash életben van. Még mindig életben van. Komolyan? Igen, komolyan. A furcsa erdőben megtudjuk, hogy egy ifjú beavatása folyik, amit furcsa erotikus hangok kísérnek. Szeretem ezt a szertartást. A beavatás amúgy kb. Annyi, hogy az érett fiúk egy tág nedves lukba dugják a kezüket, ahol egy zöld skorpiószerű lény vagy megmarja őket, vagy nem. Párnanaci egy kobold, aki a punciában lakik. Hát ez a srác rábaszott. Aura ismét szájra veszi Barim herceget, de ahogy érkezett, azzal a lendülettel távozik is, hiszen csak Flash-t akarta leszállítani, akit a féltékeny Barim tömlöcbe vet. Zarkov és Dale hatalmas sebességgel távoznak Mink palotájából egy furcsa kis űrbabettával. Ez kisfiam 12 tüzes olasz paripa. És megtudjuk, hogy ha Einstein képleteit, Shakespeare-t, esetleg Beatles dalokat mondogatsz magadban, nem tudják kimosni az agyad. Majd hirtelen madáremberek. Árulásért a bőribe zárnak egy vidám fiút, aki viszont becsempészte a ketrec kulcsát. Mondjuk az bukta lett volna, ha véletlenül ezt menet közben elejti, meg amúgy is.
Miért történnek ilyen random dolgok? Zarkovék a csúnya zöld háttér előtt repkednek a madáremberekkel, Dél pedig már nem bírja az őt szállító szárnyas lény lábszagát. Egy sugármeghajtású palotába tartanak, aminek az éves gázfogyasztását meg sem merem tippelni. Nagyszakálú uralkodónk annyira örül vendégeinek, hogy megpakolja velük az asztalt. Ardell lába pedig csupa májkrém lesz. Ennek a csávónak az orrával meg mi a tököm történt? Flashék eközben bemutatják, hogy láb nélkül is tudnak kötelet mászni. Én pedig még lábbal sem. Felértnek a beavató terembe, ahol az őt megmentő faszi hirtelen elárulja. A pöcsöm történik itt? Rákényszerítik, hogy alávesse magát a próbának, és minden lyukba belenyúljon. És használd az ujjadat is, ha kérhetném. Ki gondolta volna, hogy nem marják meg, de azért eljátsza, hogy lefegyverezze a leendő 007-es ügynököt, majd kereket old egészen az első mocsárig, amiben meg beleragad. Komolyan ez a balfasz akarja megmenteni az emberiséget? Valahogy csak kievickél, majd meg is támadja egy csápos avardino, Barim herceg pedig megmenti, hogy ő ölhesse meg. De érkeznek a madáremberek. A madáremberek otthonába végre ismét együtt a földlakók. A fiatalok, akik maximum pár napja ismerik egymást, ilyen párbeszédet ejtenek meg. Őrületes történeteket tudnék mesélni. Tartsd meg a gyerekeinknek! Egy véremenő összecsapásban Barim ostorral támad. Majd Flash-sel öribarik lesznek, mikor hősünk megmenti őt a biztos haláltól. Nem tart túl sokáig az örömködés, mert érkezik Mingig moszkítófejű űrhajója, Cletus tábornokból pedig fakírt csinálnak, aki ennél komikusabban nem is igazán murdelhetne meg. A madáremberek otthonát pedig szarrá lövik. Persze Ardent és Zarkovdokit meg fogülejtik a Ming hajóján. Flash az utolsó pillanatban azért egy űrmopeddel kereket old. Easy Rider, öcsém! Easy Rider! A Makad kastély pedig szikrázva az enyészeté lesz. Hölgyeim és uraim, kapcsoljuk a palotát, ahol Aurai primitív trükkel megszökik, és megszökteti Barimot és Zarkovdokit is. A dildó űrhajó csigalassúsággal halad a Ming palota felé, és hát hogy az anyámban néz ki ez a füsteffekt ott körülötte? Nincs körbevágva. Na jó, haladjunk, mert már rohadtul unom az egészet. Odabent már megkezdődött a szertartás, amin Minget és Délt össze akarják adni, és Flash egyre inkább csak közeledik a dildó hajóval. Az izgalom a tetőfokára hág, már majdnem tövig lerágtam mind a 10 ujjamat. Barimék feloldják a pajzsot a palota körül, Flash pedig behatol a hajóval és felnyársalja Minget. Oh no! Anyway. Gonoszunk még megpróbálkozik egy gyűrűs trükkel, de na, akibe beleáll egy 2 méteres űrordísz, az már legyen inkább halott. Majd a záróképen valaki elcseni Ming gyűrűjét, és felteszik a nagy kérdést. Vajon tényleg vége? Jaj, szerencsére nem készültek el a betervezett folytatások, így először Ming uralmától, másodként pedig ennek a borzalmas filmnek a folytatásától menekültünk meg. Röviden azért értékelném, milyen is volt ez a film. Szar! Rossz volt, lapos volt, erőtlen, gagyi, töketlen! Köszönöm, hogy túlélted ezt a videót. A nyári pihenő előtt még egyszer biztosan találkozunk, méghozzá nem mással, mint... Nem szeretem a homokot. Túl durva. Érdes, ingerlő. És behatol mindenhova. Az elmúlt 25 év egyik legkirályabb kalandfilmjével. Ha tetszett, amit láttál, iratkozz föl, írj kommentet, lájkolj, oszd meg, amit csak szeretnél. Hamarosan újra találkozunk. Sziasztok! És használd az ujjadat is, ha kérhetném. Komolyan?